Tehát mindig van lehetőségünk egyébként folyamatosan menteni vázlatként. Hogyha ezt vázlatként elmentjük, akkor utána tudunk tovább dolgozni vele. Viszont ahhoz az alapvető adatoknak meg kell, a kötelező adatoknak meg kell előbb lennie, tehát utána fogunk tudni menteni. Egyébként az Etsy automatikusan menti közben a dolgokat, tehát elméletileg nem fog semmi elveszni. Legalábbis nekem 7 év alatt olyan egyszer vagy kétszer volt olyan, hogy elveszett egy ilyen termékadatlap. Jó, a következő pontunk a leírás. Um, Ami fontos, és itt meg is említi az Etsy, hogy az első pár sort fogják látni a vásárlók először, és csak hogyha tovább érdekli a történet, akkor fogja lenyitni. Tehát szerintem 3 dolognak kell itt megfelelni, mivel amikor rákattint a termékre és nem fogja a teljes címet mondjuk elolvasni, és ezt is érdemes egyébként rövidebbre hagyni, megjelenés miatt, illetve akkor a fő kulcsszavaknak a súlya ugye nagyobb lesz az adott címen belül. Tehát azt mondhatjuk, hogy itt, amit meg kell válaszolni, hogy mi ez a termék, mire szolgál, tehát mit old meg, mire jó neked, és miért van, vagy tehát kinek lehet rá szüksége, milyen célra lehet megvásárolni. Tehát ki, mit, miért és kinek vegyen meg, ezekre válaszoljunk mindig az első sorban, ami azt jelenti, hogy egy új, én azt mondanám, hogy nice, tehát megírom, tehát azokat a kulcsszavakat teszem bele, amire kereshetnek, mint látjátok, egyrészt, hogy új termék, úgymond csinos, aranyos, minimalista, 3D hímzett tulipán, baseball sapka, és ez ugye nyárra perfect for summer days, nyári napokon, meg nagyon, nagyon jó, és perfect for summer days, és ideális, nem tudok egyszerre két nyelven, ideális ajándék a nők vagy számára, de ugye ez a gift for her például ez egy olyan kulcs szó, amit nagyon sokszor keresnek, úgyhogy ez egy nagyon eco-friendly, ezt is beletesszük, ugye ez még egy fontos információ, gift for her. Ebben az egy mondatban, amit látni fog, benne van, hogy ez 3D embroidered, benne van, hogy ugye tulip baseball sapka, tehát az alaptermék azért le van írva, benne van, hogy új, csinos, minimalista, benne van az, hogy nyári napokra, és hogy egy környezetbarát ajándéka számára. Következő mondatba ugye még be lehet írni, ki lehet hangsúlyozni, hogy organikus pamutból, organikus pamut teszi egy környezettudatos választássá, ami azt jelenti, hogy megerősítem neki, hogy igenis ez egy környezettudatos döntéshoz, hogyha ezt a terméket választja. Tehát ez már egy kicsit ilyen rábeszélő, ez azt jelenti, hogy igazából megmagyarázod, vagy érveket adsz neki, hogy miért érdemes még ezt megvennie. És akkor ezen felül pedig fogjuk és beírjuk ide a terméknek a leírását, tehát termékinformációkat. Tehát ez, amit ide bemásolok, az alapvető leírása a terméknek, és hogy így ez organikus, és ez a leírás viszont, amit ezek a Printful, Printify ad, ezek nekünk szólnak, nem a vásárlóknak. Igen, tehát azt lehet, itt is össze-vissza írtam, bocsánat.
azt lehet mondani, hogy ide ezt még betesszük, és például ezt a mondatot be lehet még tenni, hogy nem csak sustainable, de hosszú ideig fog minket szolgálni. Ez egy nagyon jó kis befejezése. Jó. És akkor ezután a felsorolás, ami a részleteket adja meg, hogy milyen súlya van, milyen vastag anyagból készült, hányas osztású, stb. Minden egyes rész, ugye, vagy ilyen információ itt meg van adva. És az is, hogy ez ugye Global Organic Textile Standard Certificate-tel rendelkezik, de hogy az alapvető termék az ugye Kínából származik. És akkor ezek után lehet még nyomatékosítani még egy mondattal, hogy you'll be hiking or a party with friends or the summer holiday city discovery trip. Tehát, hogy igazából milyen szituációkban hogy tudjuk használni, ezeket még megemlítjük. És akkor jön a Shopping Basket Summary, itt tudjuk megadni, hogy mi az, amit ugye látni fog a vásárlás során. Általában, mivel én a címbe bele szoktam írni a alapanyagot, a méretet, ugye, hogyha, hát a méretet azt mondjuk nem, mert ezt a variánsnál vagy látjuk, de a színt, vagy amit látni fog, főtermékként, ezért igazából ezt itt be lehet kopizni ide. Tehát, hogy szint, meg stb. Azért nem tudjuk itt megadni, mert ugye, hogyha variánsaink vannak, van 5 színünk, 6 méretünk, akkor ezt itt egyébként se lehetne megadni. A következő pont a personalizáció. Itt lehetőség van arra, hogy megengedjük, hogy ők personalizálhassák. Például lesznek a sapkának a bal oldalára lehet szöveget hímezni, és ezt lehetővé tehetjük, és az instrukciót, hogy mit kell tenni az illetőnek, azt ide írhatjuk. Tehát azt mondhatjuk, hogy enter the text, max 20 characters for the left side text embroidery, not 3D, not 3D, just flat, with white. Yarn. You can select other colors as well. Tehát itt azt mondjuk, hogy adja meg a szöveget, maximum 10 karaktert a baloldali szöveg hímzéshez. Ez nem 3D, ez csak egy flat hímzés, fehér szérnával, de megadhatsz más színeket is. És akkor mondhatjuk, hogy például nem tudom, például ezt, hogy 1986-ban alapítva, vagy ilyesmi. A 256 a karakterlimit, amit megadhat, de itt beállíthatjuk, hogy csak 10 karaktert adhasson meg, hogyha csak ennyi fér ki, vagy mondjuk space-szel együtt mondjuk 15. És megadhatjuk azt, hogy opcionális-e, tehát megvásárolhatja personalizációval és anélkül is. Ha ezt nem jelöljük be, akkor csak is úgy lehet megvenni a terméket, hogyha megad personalizációt hozzá. Ezt követik az árak és a raktárkészlet. Meg lehet adni, hogy legyen-e különböző árazás,
ugye nekem azt hiszi, hogy Németországban vagyok, legyenek külön árazás, domestic, tehát hazai árazásra, illetve globális árazásra. Ezt meg lehet így adni. Viszont mivel nekünk variánsaink is lesznek, ezért igazából ezt a variációknál, tehát egy külön szállítási mm, profilunk lesz a termékre vonatkozóan. Ja igen, bocsánat, az a szállítás, tehát meg lehet adni, hogy legyen külön ár, hogyha saját országodon belül értékesítesz, akkor legyen 15 euró, mindenhova máshova egyébként 20 euró. Ő nekünk, ugye ez egy újítás, mutat egy estimated profitot, tehát egy kalkulált profitot, de azért mutatja ezt a nagy összeget, mert még nem írtunk be költséget. Hogyha beírjuk, hogy mondjuk egyébként ez a sapka, ez nem ennyiért fog elmenni, bocsánat, ez 45,99, és mondjuk mindenhol máshol legyen 49,99, és ugye itt figyelni kell arra, hogy pontot használjunk, és mondjuk azt mondjuk, hogy nekem az én költségem az 28 euró, akkor itt mutatja, hogy körülbelül mennyi lesz a díj, amit ő ugye le fog vanni, és mennyi lesz a várható profitom. Azt tudni kell ugye, hogy mi ebből a profitból még fizetjük az áfát és az adókat is, tehát ennél kevesebb marad egy termék eladása után. Megadhatjuk, hogy hány darab termékünk van raktáron, adhatunk SKU-t, ez saját magunknak szolgál egy termék beazonosításra, ez sokszor nagyon jó, amikor sok rendelés van, és nem vagyunk benne biztosak, hogy most a 2 darabosat, a 6 darabosat melyiket rendelte, akkor az SKU-ból lehet látni, például ennek lehet az a neve, hogy Cap Tulip, és 01, és akkor a variánsoknál pedig hozzá tud kerülni a szín. Na most a variáció megadásához először kategóriát kell választanunk. Kategóriánál érdemes minél mélyebbre menni, minél kisebb legyen ugye a verseny, és akkor van arra lehetőségünk, hogy csak beírjuk, hogy cap, és ő fel fogja nekünk dobni a különböző alkategóriákat, és ugye nekünk ilyen baseball capünk van, tehát érdemes ezt kiválasztani. Ha már kiválasztottuk a kategóriát, van lehetőségünk a variációk létrehozására, ami lehet alapszín és másodlagos szín alapján, vagy létrehozhatunk sajátokat, tehát azt mondjuk, hogy az én variációm neve például egy parafa pohár alátét készletnél, amit árulok dobozosan, dobozmentesen is, hát mondjuk lehet egy csomagolás, és megadhatom, hogy linkelek hozzá fotókat, és utána tudom megadni azt, hogy dobozos, vagy doboz nélküli. Most azért ezt mondtam pont, hogy lássátok, hogyha nem a felajánlott szín van, akkor is saját magatok tényleg hozhatok létre bármilyen variációt, ezeket törölhetitek is. Na, de akkor hozzuk létre itt az alapvető szín alapján, és azt mondjuk, hogy szeretnénk fotót is hozzárendelni, és meg tudjuk azt adni, hogy a feketénk van, kékünk van, szürkénk van, bézs. Azért érdemes, amit lehet ebből kiválasztani, mert a keresőmotorok ezeket használják. És van egy keki színünk, amit én most itt nem igazán tudok hozzápárosítani egyhez sem, ezért írunk egy olyat, hogy keki jungle color. Jó. És itt most már itt az új verzióban is lehet, nem csak a régibe, kiválaszthatjuk a termékfotót a meglévő feltöltött képekből, ezért érdemes legalább egy képet minden színtípushoz tölteni. Az Etsy egyébként szokta javasolni, hogy úgy hozzunk létre terméket, hogy egy szín, egy termék, hiszen könnyebben szűrik, viszont azért megszokott az, hogy az emberek is elvárják, hogy megnéz egy terméket, mert tetszik neki, de nem látja, hogy több színben is lenne, akkor nem biztos, hogy elmegy a shopba megnézni, hogy van-e még más színbe is. Úgyhogy szerintem érdemes így azért az alapszíneket egy terméknél megjeleníteni. És a legjobb, próbáljuk a számunkra legkedvesebb fotót kitenni termékfotónak. És én úgy gondolom például, hogy ez a minta ezen a fehér háttéren, vagy krém háttéren üt ki a legjobban, tehát ezt teszem ki első képnek, nem pedig azt, hogy
feketét vásárolnak a legtöbben, mert az egyediség fog számítani, hogy ráklikkeljenek a termék oldalra, nem pedig az, hogy ténylegesen ő majd utána milyen színt fog megvenni. Jó, ezután beállíthatjuk, hogy a variánsnál az árak különböznek-e. Itt lehet az, hogyha mondjuk csomagunk van, tehát azt mondjuk, hogy 5 darabos, 10 darabos szett, akkor értelemszerűen más lesz az ára variánsonként. Most ezt bepipálom, hogy be tudjam ezt is mutatni. Megadhatjuk azt is, hogy a mennyiségünk ugye más, és az SKU is ugye lehet más. Tehát azt mondjuk, hogy ez a cap tulip 01-es termékünk, mert mondjuk lesz tulipános dizájnból 5, és ez a fekete, az a BL. A Blue-nak ugye a neviből adom a szín nevét, és akkor így mindegyiknek már egyedi azonosítója is lesz rögtön, mint a profiknak, és ez tényleg hosszú távon sok terméknél hasznos is lehet. Ez lesz a keki. És azt mondjuk, hogy ugye beállítottuk, hogy más árak legyenek Németországban is, más mindenhol máshol, ezért azt mondhatjuk, hogy az átlagos, az átlagos színeket azt adjuk ugyanannyiért, de ami egy kicsit egyedibb, tudjuk, hogy nem olyan sokat lehet belőle kapni, azt mondjuk adjuk kicsivel drágábban. És akkor itt pedig ez mind még magasabb lesz külföldre. Ez például Magyarországon ugye nem így fog működni, mert Magyarországon a 27% áfát számolod bele, még külföldre csak 19%-ot például Németországban. És azt mondod, hogy van ebből 100, ebből azt mondod, hogy van csak 10 darab, ebből is, mert ez egyedi. Amikor már pár darab van csak egy termékből, azt ilyen piros számokkal ki szokta írni az Etsy, tehát ebből láthatjuk, hogy ez különösebb, mondjuk jobban fogy, tehát lehet ilyenekkel azért játszadozni. Jó, itt van ugye, amit eredetileg kiválasztottunk, hogy ez egy fizikai termék, itt van a kategória, és akkor már csak az attribútumok vannak hátra.